Vörös Sándor, macska. Síma sejmű a szőröm, karcsú a testem, és fogaim hófehérek. Ezért kegyel a legmagasabb úr, délpiros papja, kilenc mély bók a nevének. Hálótermében nagy vánkoson alszom, sejem szőröm szétsímul a sejmen, hátamat állampúposítja. Rózsaszín orrom a földre ernyed, és nincs. Ki ilyenkor zavarni merjen. Délpapja zsarátnok színű ruhát hord, a bojtok a földig érnek. De mesztelen volt, hogy ölébe vett. Kilenc mély bóka nevének. Ölébe vett, szívére szorított zümmögött két zárt ajka között, mint a folyó, Ha kiszökött a zöldínyű hegység fogsora közül, és sások ezrébe öltözött. Ott tipródtam az ölében én, nyolc karmuma húsába mélyett, délpapja combján kiserkedt a vér, kilenc mély bóka nevének. Olyan kegyes volt, és a vérét testes kehelyben fogta föl, és megkínálta kehelyjel. De én csak tipróttam és mosakodtam, mivel már jól laktam az este kaláccsal és elefáncsont színű tejjel. dúdolt, halkan zümmögött, két zárt ajkán rezgett az ének, sós könnye a számra hullott. Földoromboltam voltam délpapja ölén, kilenc mély bóka nevének. Most vánkosomon fekszem, körülöttem mindenféle tálak. Rajtuk mécsesek égnek, háromlábú vékony állványokon állnak. De két csukott szemhelyem alatt mint fehér bél a töretlen dióban ragyogó mély csesek égnek. Délpapja értük, és helyettük alszik. Az arca lisztes, a homlok a kő. Kilenc mély bók